Sziasztok! A mai videóban Tenerife szigetén nézünk körbe. Megtudhatjátok, milyen befektetési lehetőségek és szórakozási lehetőségek várnak rátok, hogyha ellátogattok ide az Örök Tavasz szigetére. Úgyhogy tartsatok velem és nézzük meg ezt a csodás szigetet együtt. Tenerife egyébként egy nagyon különleges sziget, mindig tavasz van, tényleg nagyon kellemes a klímája. Kanári-szigetek legnagyobb szigete, a Kanári-szigetek lakosságának a közel 50%-a ezen a szigeten él. Puerto Santiagoba vagyunk, most március közepe van, és ilyen szuper az idő. 40-50 millió forintért már lehet olyan ingatlant venni, ami befektetésre alkalmas, tehát ki lehet adni. És hogyha az ingatlan, amit kinéztek magatoknak, közel van a tengerparthoz, akkor durván ilyen 80 euró körül lehet kiadni naponta. Hogyha egy picit feljebb, tehát egy 2-3 kilométerre mondjuk a tengerparttól, akkor is ilyen 50-60 euróért naponta ki lehet adni, és hát simán lehet számolni egy olyan 250-280 nappal, tehát addig ki lehet adni az ingatlan. Most itt vagyunk fenn a hotelszobában, közelkén eszméletlen jó az idő, nagyon meleg van. Szia Ábel! Na, itt vagyunk egyébként, ez a szobánk, kicsit rendetlenség van. És itt van örök hűsegédem, Robert, aki ma is segíteni fog nekem a videózásban. Már egy nagyon érdekes desztinációra viszlek el titeket, Abadesbe, ahol egy lepratelep van, pontosabban lepratelep lett volna, de nem lett belőle semmi, de majd a lényeget elmondom. Itt vagyunk most a hotelnak a lobbyjában, megkeressük az autót. Na, valahol itt parkoltuk le az autót, tehát akkor induljunk el Abadesbe és nézzük meg ezt a lepratelepet. Ahol egyébként van egy nudista strand is, de azt nem fogom levideózni. Közlekedés szempontjából egyébként azt kell tudni Tenerife-ről, viszonylag olcsó az üzemanyag, olcsóbb, mint nálunk, ahogy néztem, durván 100 forint a két főbb autópályája van, a TF1 meg a TF5, egyik se fizetős. Ha megérkeztünk Abadesbe, ahogy mondtam, ez egy gyönyörű szép kis üdülő falucska, itt hogyha körbenéztek, meg is mutatjuk, ilyen egyen házikók vannak, olyan 150-180 ezer euróért már lehet kapni, de innen határos csillagos ég, a medencések drágábbak. Hát ez brutálisan szép, gyönyörű a panoráma, oda fel fogunk menni, amúgy is imádom az ilyen szellemvárosokat. Az 1930-as évek végén, 40-es évek elején, a spanyol polgárháború után körülbelül 200 leprást találtak, ugye? És mivel nem gyógyították ezt a betegséget, ezért megpróbálták őket elszigetelni. Eleinte a hullákat ugye a tengerbe dobták, de nem bizonyult jó megoldásnak, mert mindig partra mosta őket a víz. Tenerife szigetének ugye főként az északi oldalát rakták, csak az 1960-as évek után kezdett a déli oldalon fejlődni a turizmus, ezért a déli oldalra építettek nekik egy telepet, egy lepratelepet. Ide akarták őket betelepíteni, de ez soha nem történt meg, tehát egyetlen egy leprás se volt itt. Később egy olasz vállalkozó megvette egyébként a területet, 17 millió euróért, ha jól tudom, és tervezett ide egy hatalmas, több ezer négyzetméteres komplexumot, de az se valósult meg, úgyhogy ez most az enyészeté. Egy-két fesztivált szoktak itt szervezni, meg paintballra szokták néha használni a területet. Most itt vagyok a fővárosban, durván 200 ezer ember lakik. Az ingatlan árak itt körülbelül úgy alakulnak, hogy ilyen 150-170 ezer eurótól indulnak, tehát egy picit drágább, mint Puerto Santiagoba például, de lehet találni olcsóbban, mint mondjuk Los Cristianosba vagy Las Americasban. Na most csak 10 kilométert jöttünk Puerto Santiagoból, de itt már keményen szükség van a pulóverre. Körülbelül 6-8 fokkal van hidegebb, és esik az eső is, meg borús. Ez egy nagyon szép kis városka, itt jóval olcsóbbak az ingatlanok, és még onnan csak körülbelül 10 km, tehát kocsival egy olyan 10-15 percre van a tengerparttól, és itt tényleg, tehát befektetésre ez is alkalmas, itt is ki lehet adni az ingatlanokat, mert eléggé felkapott városka, szeretik az emberek, meg nagyon szép, itt van az a gyönyörű kis templom is, mindjárt azt is megnézzük, de azt tudni kell, tehát itt jóval hidegebb van,
mi is most fel kellett, hogy vegyük a pulóvert, mert fázunk. Most bejöttünk, picit körbenézünk a templomba. Most átjöttünk Las Americasba, ez is egy üdülőváros. Egy picit pörgősebb, mint Puerto Santiago. Itt az ingatlanárak is magasabban vannak, tehát itt 180-200 ezer euró körül lehet kapni egy ilyen 50-60 négyzetméteres apartman. Nagyon felkapott hely, rengeteg hotel van, rengeteg bár, klub. Most nincs olyan nagy szezon, most március közepe van, de azért most is van ember bőven, úgyhogy ide is megéri ellátogatni, hogyha Tenerife-n vagytok. Na itt vagyunk most, ahol a legnagyobb az éjszakai élet. Ide a Jumping Jacks-be invitáltak minket, hogy menjünk be. 10 euró a belépő, és azért 4 shotot lehet kapni, tehát 4 röviditalt, vagy 4 softdrinket. Itt azért már kicsit nagyobb élet van, fiatalok itt csapatják, itt buliznak, 1-2 italra szerintem mi is betérünk. Nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek a videót, remélem tetszett, írjátok meg a véleményeteket, vagy hogy jártatok-e már itt Tenerifen, és nektek mi tetszett a legjobban. A jövőben is készülök hasonló videókkal, úgyhogy iratkozzatok fel a csatornámra, és találkozunk a következő videóban. Sziasztok!